Vendégeink Paul Simon és Art Garfunkel. Viccen kívül vendégeink Gömbös Gyula és barátja Krajcsovics Csaba. Gyulát azt hiszem, hogy többen ismerik itt Pécset. A korábbi zenekarai alapján úgy, mint... Most is megvan még a zenekar. Csak éppen nem érnek rá. Éppen nem érnek rá, de... Meg bonyolult is lett volna a dobost is hívni, de... Igen. De Morris is volt korábban. 81-82. Amikor annak idén. Csabát pedig, ha nem is zenekarokból ismerhetjük, de az elég gyakran láthatjuk, hogyha a Király utcán sétálgatunk, ugyanis ő ott szokott félig passzióból, félig szükségből zenélni. Ez a kis duó, amit összeverbúválódott, ez csak ma estére szólt, vagy ez gyakrabban is előfordul? Hát általában az Icsó pótolja a zenekarom tagjait, hogy persze dobost azt nem. Az Icsó az én vagyok. Ja igen, az Icsó a Krajcsovicsa. És hogyha valaki nem ér rá, vagy van probléma, azért tudja a nyag egy komoly részét a zenekar anyagnak, és akkor ő beúlik, és mindenféle helyzetben. Ez koncerteken ugyanúgy, mint esetleg volt már rá például, stúdió. Stúdióval? Általában mi a helyzet a stúdióval? Készítettek ti stúdió felvételeket? Hát most pénz kéne először is. Ha lenne rá pénzünk, akkor csinálnánk. De egyelőre nagyon rossz anyagi helyzetben van a csapat. Ez a jelenlegi formáció, ez a Gömbös Gyula és társai. Igen. Ez mióta létezik, és hogyan állt össze? Volt ez régen 7 néven is, volt egy ilyen csapat. Hát akkor is a Szabados Gábor volt a dobos, és akkor a Rost Tamás csellózott velünk, akkor még nem volt basszusgitáros, most a Szklányi András a basszusgitáros jelenleg. És a Németh László az már oszlopos tag a zenekarban évek óta. Milyen a zenekarnak az ismertsége és a fogadtatása, mondjuk Pécset? Hát van egy olyan 150 emberünk, aki mindig az ez egy törzs közönség akkor, akik mindig ott vannak. És egyébként az ország többi részén, vagy általában, hogyha hát, valahol előfordultam és felléptek. Én Kaposváron születtem, ott azért párszor játszottam már. A zenekarra játszottam, hogy Kaposváron, nem is tudom. Most honnan megyünk Dunajvárosba, ez biztos. Szóval valahol felléptek, akkor hogy fogadnak benneteket? Játszottunk már Hollandiában, Ausztriában. Na, hát ott elég furcsán fogadtak bennünket.